Vagány ez az ország, ez a Kazahsztán, de mindenki olyan ferde szemben néz ránk. Nem is tudtam, hogy van légitársaságom. Nem vagyok ez a pottyondi leánka, hogy osszam. Az én gyöngyvirágos báránylelkemettől olyan szép és üde. Száj, prém, krém. Valaki jó felcsavarta a termosztátot. Rajtam semmi meglepő nincs, nehogy meglepődj rajta. Kakóspray. Kakóspray, ez igazi kakóspray. Vettem még egyet azért. Nagyapám majd mondta, soha se kell is, de legyen. Folyik a lé, kifelé. De nyert valuta. Ennyire nagy sztárok azért nem vagyunk. 大家好，一定要关注。 A nap végén pisszenjen a hideg sör. Jó reggel, testvéreim az útban! Üdvözlet innen a Ramada reggelisztetőjéből. 42 euróért otthon, nem tudom, hogy egy panzióba adnak-e egy szelet bundás kenyeret, de itt nagyon jó a kaja. Mi teszik Alpár reggelre? Na de mi teszik? Az egészséges. De van zöldség is nekem, nem mondja senki. Jó, Attila mi teszik reggelre? Egy kicsi vizecske és egy dupla espresszó, hogy azért ébredjünk is meg. No, everybody tuturor. Ma át fogjuk lépni, reméljük, az kazah-üzbég határt. Szorítsatok, tartsatok velünk. Na hello! Laza 32 fok van, azt hiszem, de megnézem. Bocsánat, 35, de napon állt a gép. Na, nem a bankba megyünk, hanem Üzbegisztánba. Szorítsatok, hogy minden oké legyen a határon, ne kelljen 25 órát álljunk, vagy 30-at, vagy akármit. Megyünk Taskentbe, Üzbegisztán fővárosába, foglaltunk egy szállást, a többi majd kiderül. Nagyon szép ez a Türkisztán, fene gondolta, hogy egyáltalán létezik ilyen hely. Amúgy itt van valakinek, akinek most nem tudom a nevét megjegyezni, nem tudtam megjegyezni, a mauzóleuma. Úgy képzeljétek el, hogy az 1300-as évektől, és az a lényege, hogy UNESCO világörökség része, teszek be majd képet, ez az épület volt az alapja a Samarkandi építkezési stílusnak. Alapozta meg tulajdonképpen azt az építkezési stílust. Ezt most nem fogjuk megnézni, mert már 36 fok van itt a helyben, és félre kell álljak, mert a fickó itt csinálja az eszét, és kicsit fújjon a szél is. Na, úgyhogy ez van, ma átmegyünk Üzbegisztánba, egy teljesen más ország. 5 napot voltunk Kazahsztánban, láthattátok, azért nem egy kicsi ország, kicsit lapos volt, nem kicsit, nagyon lapos volt, nagyon egyenes volt, viszont úgy önmagában ez is egy szép ország volt, és örülök, hogy ide is eljutottam. Jaj, de jól esik, Istenem, ez a szél. Rálépünk a Selyemútra elméletileg, viszont a Selyemútat se úgy képzeljétek el, hogy az egy út A-ból B-be, hanem rengeteg útvonallal, meg ilyesmivel, és igazából Ázsiát kötötte össze Európába. Nem ilyen menő motorokon mentek az emberek, hanem karavánok, tevék, meg ilyesmi. De hát régebben más volt, ahogy Majka is mondta. Milyen komoly. Amúgy nem vettem fel most a légzsákos mellényt, ne haragudjatok, de annyira meleg van, hogy brutál, de így, hogy ki van nyitva a ricsa elő, hátul, jobbra, balra, ez így nagyon adja. Mekkora kehely. Amúgy nagyon szép ez a város, na. Érdemes lett volna itt ülni, csak hát mennünk kell, mert... milyen jól esik ez a víz, spritzli. Na, goodbye Türkisztán. Kicsit bekeményedett az első féken, meg kell nézzem majd, hogy mi a fene lehet vele. Fék van, jó fog. Na, nem tudom. Amúgy nagyon köszi, hogy ilyen sokan írtátok, hogy milyen álommotorotok van, meg hogy milyen motorotok van. Úgyhogy mindenkinek gratulálok hozzá. És kicsit szomorú voltam, hogy senki nem írta, hogy Norden, de aztán egyik kommentelő Tin Man, talán egy ilyen bádogember figurája van.
Ő írta, hogy egy Northern Expedition, úgyhogy köszi szépen, hogy te is Northernes lennél. Kíváncsi vagyok, hogy Ragnar hogy fogja bírni ezt a hosszú utat, de egyelőre minden oké. Ez a fék most egy kicsit zavar, de megnéztem, nem szorul, tehát nem megy fékezve, vagy ilyesmi. Aztán lássuk, hogy mi lesz. Van még a fékbetéten is jócskán, van plusz fékbetétem is, úgyhogy igazából nem lehet gond, legrosszabb esetben cserélünk, meg végtelenítünk, de nem is fékeztünk olyan nagyokat. Néha azért nagy tempóról kellett, amikor valami gyökér jött szembe előzni, de nem volt olyan vészesen durva. Feltöltöttük közben a vizes ivózsákot is, az usőjét, a nordikást. Nem másért, csak ma meleg lesz, már 34 fok, így hogy elindultunk. És kell vigyázzunk, hogy kiszáradjunk. Na, mit csinálsz? Na? Valaki írta tegnap, hogy elmaradtak az adatok a tegnap előtti videóból. Szerintem nem, de őszintén nem tudom, nincsen sajnos még plusz 40 percem, hogy megnézzem, hogy akkor mi maradt, meg mi nem maradt. Amúgy az éjszaka megint 3-4-1-kor sikerült lefeküdni, mert gyűl össze a fáradtságnak, és a végén megint maradt egy csomó fekete. Most az egyszer még kivágtam, aztán, hogyha marad benne még feketeség, akkor az azért van, hogy azt a káromkodásmentes szekciónak nevezem, jó? Azt nézze az, akit zavar, hogyha káromkodok. Amúgy írtátok, hogy ne foglalkozzak a negatív, meg az ilyen-olyan kommentelőkkel. Különösebben nem érint meg az én gyöngyvirágos báránylelkemettől olyan szép és üde, hogy csak gondoltam, hogy azért lássátok, hogy milyen kontraszt van a pozitív meg a hülyeség között. De hát, ahogy ti is írtátok, mindenkinek nem lehet megfelelni, úgyhogy ez egy ilyen biznisz. Na, de nincsen ezzel semmi gond igazából. Mindenki el tudja dönteni, hogy elég felnőtté vagy nem. Ja igen, még egy jó komment volt, hogy nem láttátok soha, vagy hiányzik, hogy a nap végén pisszenjen a hideg sör, és hogy nem mi vagyunk adventisták. Semmi bajom az adventistákkal, véletlenül se értse félre senki, hanem igazából az van, hogy én nem nagyon iszok alkoholt, Attila se nagyon iszik alkoholt, néha megiszunk egy-egy sört, például a pihenőnapon megittunk egy sört, mert jól esett, de különösebben nem. És a másik dolog, hogy az is egy fontos dolog, hogy ezekben az országokban nagyon nincs is alkohol. Tehát oké, egy-egy helyen találni, meg ilyesmi, de nem nagyon isznak alkoholt itt az emberek vallási okokból, lehet, hogy ők adventisták. Nem viccelek. Na, úgyhogy ez van, nem hiányzik különösebben, nem. Majd aztán Oroszországban ott az ismerősöknél, barátoknál, ahol több napot leszünk, ott szerintem nem húzzuk meg vodka nélkül. Sőt, ott úgy főzik a vodkát, nem csak a boltba veszik, hanem úgy csinálják, mint ahogy mi mondjuk a pálinkát otthon. Na, még van a feles pálinkából is, de az tényleg csak egészségügyi zavarokra, problémákra használjuk. Úgyhogy igazából ennyi. Kicsit örülök is, hogy ez az 5 nap eltelt itt Kazahsztánban, mert nagyon lapos volt, még fogunk ide visszajönni, de akkor már egy másik zónába, és remélhetőleg nem itt a sztyeppén, a pusztán. Nagyon jól esett, hogy írtátok, hogy a tájat, a változatlan tájat feldobta a dumám. Igyekszem magamat is, titeket is szórakoztatni, hogy kicsit jobban teljen. Sajnos vannak ilyen szakaszok, de ez olyan, mint a küszöb, át kell esni rajta. Ez van. Amúgy remélem nem lesz nagy buli a határon tényleg, mert ott aztán mindenhol keresik a drónt, főleg látják, hogy videósok vagyunk, meg youtuberek vagyunk, meg ilyesmi. Remélhetőleg nem lesz baj. A légzsák patronoktól tartok egy kicsit, de hát majd valahogy valamilyen úton, módon elmagyarázom nekik, hogy ez mi is. Ja, még egy információ, a hosszú ujjú Brubeck az bekerült a táskába, úgyhogy kénytelen voltam elővenni a rövid ujjút, mert ezek a 30 pluszokban azért sokkal jobb. Várom egy kicsit Üzbegisztánt, kicsivel zsúfoltabb lesz, még egy kicsivel másabb emberek. Jaj, amúgy azt rögtem, hogy vagány ez az ország, ez a Kazahsztán, de mindenki olyan ferde szemben néz ránk. Érdekes, itt nem így stoppolnak errefele, hanem csak így. Na, mindenki máshogy csinálja.
jó tipp, ilyen meleg időjárásra, légkondi a motorra, nem viccelek. Azt lehet csinálni, hogy a benzinkútnál vesztek jeget, és belerakjátok az ivózsákba, és egész nap jeges hideg vizet ihattok, vagy hát nem jeges, mert azért fog olvadni közben, de nagyon-nagyon jól hűti a vizet, és tulajdonképpen fillérekbe kerül, hogyha azt vesszük. Meg kell néznem, hogy itt a benzinkutaknál van-e, mert az egy jó csel. Jöhet a napi kvíz. Első kérdésem, hogy mi az a dolog, az a tárgy, ami semmiképpen nem hiányozhat egy túrátokról. Lehet ez autós, lehet motoros, biciklis, bármi. Jó, persze nem a járműre gondolok, hogy az anélkül nem megyek, oké, hanem mi az, ami lehet egy kicsi, mit tudom én, amulet, vagy egy szerencsehozó, nem tudom, nyuszifarok, vagy egy kávéfőző, vagy egy ilyen alkatrész, vagy egy olyan alkatrész, vagy valami. Na, mi az, ami nélkül nem indultok el soha, de soha, vagy hogyha otthon marad, akár még vissza is fordultok. Art Airlines. Nem is tudtam, hogy van légitársaságom. Meg kell látogassam egyszer. Nem másé vegyem fel a nagy zsét. Felismertek az embereim. Ilyen 2.6-os, 2.8-as benzines Audi van, de érdekes módon új Audikat nem nagyon lehet látni. Vagy nem szeretik, vagy nem tudják javítani, vagy a fene tudja, hogy mi van velük, de volna most még kell így porozza. De nem nagyon láttam. BMW-ből már van egy-kettő, de ilyen európai autókból azért jó kevés, vagy régiek, ilyen régi Passat, ez a nem is a B6-os, hanem még az egyel az előtti Passat, abból láttam 3-as Golf, Opelből van sok, még régi Vectra, régi F-Astra, amilyen nekem is volt annak idején, de mindegyik gázzal működik. Ott Aralva odajött egy fickó a nagy S-Merciével, kérdeztük, hogy mekkora motor van benne, azt mondta 3.2-s, de ez még kicsike, azt mondja, ez neki még kicsi. Más világ, valaki írta, ja igen, Karda Attila, szia Attila, üdvözöllek innen is. Írta, hogy nem tűnik olyan elmaradottnak Kazahsztán. Hát szerintem se. Oké, ott voltak ilyen kábolyföldek, meg ilyesmi, mint kicsit ilyen Mauritánia jellegű, de például ez a Türkisztán is így bementél, olyan, mint Dubáj. Én nem voltam Dubájba, de képet, videót láttam eleget róla, és annyi, hogy nincsenek azok az óriás felhőkarcolók, de nagyon rendezett. Az út szélén nem látsz egy szemetet, nem úgy, mint Törökországban, hogy az autóból dobják ki, meg ilyesmi. Úgyhogy Kazahsztán azért nem, én is azt hittem amúgy, hogy hú, vazeg, ez itt most nem tudom, világvége után 2-vel. Kíváncsi leszek Üzbegisztánra, talán az egy picivel szegényebb, de amelyik tényleg nagyon szegény, az Tadzsikisztán, Üzbegisztán pedig eléggé diktatórikus. Hát ott majd olyan lesz, mint annak idején a Ceausescu érában, hogy mindenhol a fővezérnek a képe, meg a propaganda, meg ilyesmi, legalábbis ezt olvastam róla, aztán most már úgy vagyok, hogy az oroszoktól is elég sok ilyen negatívum, meg olyan negatívum, meg most írta valaki, amúgy folyamatosan nézik a Horizon Unlimited-et, hogy legyünk képbe, infókkal, stb. És valaki írta, hogy ő készül Oroszországba, és úgy látta a tévében, meg minden, hogy sehol nincsen benzin, meg ilyesmi, úgyhogy megy a félrevezetés, emberek, de Azaria megmondta, vagyis az egyik zenéjében, hogy aki uralja a médiát, az dönti el, hogy mit gondoljanak mások, és ez tényleg így van, úgyhogy nem kell mindig mindent elhinni, nem akarok politikába belemenni, Isten őrizzen, mert ez nem az a csatorna, nem vagyok ez a Pottyondi Leánka, hogy osszam, amúgy őt sem nézem, csak tudom, hogy valami ilyesmivel foglalkozik, és a lényeg, hogy nem mind arany, ami félig, és a mesét nem tudjuk csak félig. Még eszembe jutott 2 darab nagyon fontos dolog. Az egyik az, hogy ebben a melegben ugye kénytelen vagy sokat nyitogatni a plexidet,
Viszont most például azt tapasztaltam, hogy lecsukva talán jobb, hogy nagyon hamar kiszárad az ember szája, ugye szomjas is, tehát amikor már szomjas vagy, már rég baj van, de kiszárad a szád, és ezért kell egy kis szájkence. Szofisztikáltabban egy szájprém-krémre van szükséged. Ezt Otti tőle tanultam, keresztkomalmasszony, szájprém-krém, nem szájkrém-prém, szájprém-krém, igen. És a másik, hogy majd, hogyha nagyon kezd sütni a nap, és mondjuk nem elég ez plusz a napszemcsi, akkor hoztam 40-es, azt hiszem 40-es naptejet, hogy legalább az orromat kenjen be, mert hanem nem lesz bőr az orcámon, mire hazaérek. Na, ilyen és ehhez hasonló okosságok jutnak eszembe itt, míg szeljük a nagy semmit. Simkent a következő nagyváros, amelyre fogunk menni. Simkent már azért úgy lassan része ennek a selyemútos cuccnak, de majd ebből is fel fogok jobban készülni a napokba. Utána most ugye Taskent, majd aztán készülünk menni Szamarkandba. Jutnak eszembe a dolgok folyamatosan. A kajás felvételek azért annyira pixelesek, ne ijedjen meg senki, a hiba nem az ön készülékében van, hanem azért olyanok, mert azt telefonnal veszem fel, és a frontkamerával. Nekem egy Samsung S23-asom van, hazamegyek, ki fogom cserélni, hanem igazából azért, mert így nekem sokkal egyszerűbb, mert mindig nincs nálam a kamera, a mikrofon, stb. Viszont hogyha felveszem a telefonnal, akkor egyszerűbb WhatsAppon HD-ba átküldeni, mint összekötni az Androidot a Mac-kel, meg stb. És kell egy program, és nem mindig működik, erről már azt hiszem beszéltem is. És na, most a többi felvétel gondolom minőségben rendben van, felbontásban, hangban, ilyesmiben, már amennyire ez a szeles környezet engedi, úgyhogy ezt nézzétek el nekem, hogy tudom én, a szalmakrumpli egy kicsit pixelesebb, mint mondjuk a táj. Na táj. Welcome to Simkent, ladies and gentlemen. Megérkeztünk Simkentbe. Tulipán van itt, úgyhogy van valami. Hoppá, néha ott van a szélmalom, a holland típusú szélmalom. Hollandia tele van vele. Éltem ott is egy évet. Amúgy sok helyen éltem. 8 évet vándoroltam Európába, és igyekeztem minél több országot felkeresni. Laktam legelőször Angliába, Londonba, utána Németországban, Hollandiában, Svédországban, és közben a szélrózsa minden irányába jöttem, mentem, nézelődtem, tapasztaltam, éltem, és ha bárki kérdezni, most se csinálnám másképp, csak lehet, hogy még korábban elkezdtem volna, de hát igazából lejárt az egyetem, és utána egyből bum, de hát mindenki máshogy csinálja, de sose késő elmenni, szétnézni külföldre, motrot venni, semmihez sincs késő, csinálni kell, mert egy életünk van, egy élet, egy esély. Valaki jó felcsavarta a termosztátot, tele van mind a két oldal az útnak ilyen rendezvénytermekkel. Tegnap ott a Ramadán melletti ilyen rendezvényteremben volt, szerintem 2 lagzis, 2 mennyasszonyt láttunk. Az egyik szebbecske volt, a másik az olyan, nem tudom. Na, aztán a szépség szubjektív, ezt szoktam mondani, mikor a Northernre is mondják, hogy mi ez a motor, olyan mindegy MZ. Ez egy neo-retro stílus irányzat, kérlek alása. Tartson balra, na itt aztán már van minden. Magányvárosok ezek. Simkent. Nézd, Jack Motors. Csekecsongi, látod-e? Csekecsongi az egyik szponzorom a Hargita Bau által, úgyhogy ha valaki a környékünkön házat szeretne építeni, akkor ajánlom őket, de tényleg, mert nagyon profik. Alaptól a tetőig mindent kiviteleznek. Ha valakit érdekel, keressetek rá Facebookon, vagy a neten, mert megtaláljátok őket, tényleg jó brigád.
Hú, de szép ez a rész. Ó, azért már itt hűvös kép. Fák azért tudnak valamit. Nem csak oxigént csinálnak, de ha wifi-t is adnának, egyet ki nem vágnának. Ez egy Tekken 250. Jól néz ki. És a Tekken volt régen a PlayStation-ben bugyós játék. Hát lehet ezzel is küzdeni kell. Ó, ez a szél. Ó, Istenem. Közben van egy 60-as korlátozásunk, azt azért tartsuk be. Kíváncsi leszek, határon kell fizetni. Én most már nem lepődök meg semmin. Tudjátok, hogy van, hogy rajtam semmi meglepő nincs, nehogy meglepődj rajta. Végre, na, végre vannak hegyek. Megyünk felfele, el se hiszem, baszki. Na mit szóltok, hova eljöttünk, hé? Meg szeretném köszönni László Ildikónak a Székelyhontól, hogy nyomon követi a kalandunkat ilyen heti vagy 10 napos ilyen tudósításokkal, cikkekkel. A tavaly az afrikai kalandunkat is végigkövette a Székelyhon, szintén Ildikó és a kolléganője, sajnos nem jut eszembe a nevet, ne haragudj, végigírtatok rólunk, meg promováltatok, úgyhogy nagyon szépen köszönöm, és úgy egyeztünk, hogy az idei kalandokba is ilyen hetente, 10 naponta, 2 hetente, mikor, hogy adja, fognak írni cikket, úgyhogy olvassátok el, kicsi beszámoló rólunk, és természetesen kövessétek be a Székelyhont is, mert egy ennyit minimum megérdemelnek. A few minutes later. Srácok, találtunk valami fék pucolószerűséget, karburátor cleaner, de kifújok egy picit, hogyha elpárolog, akkor valószínű, hogy jó. Illatra lássuk. Ez az? Szárad. Az. Ez az lesz. Na jó, akkor itt befújok mindent vele. Gyertek egy kicsit. Aztán innen elhiszed. Kakóspray. Kakóspray, ez igazi kakóspray. Remélem jót csinálok neki. De ez az, mert ugyanaz az effektje, úgy néz ki. Nézek milyen dzsuva jön le. Nézek innen? Vagy befújom ezt, nézd. Mindjárt lebasztok ide szemetem. Ne, párolok. Jó, akkor már egyúttal a hátsót is. Akciós volt, csak 5 lej volt. Mindent befúszom ott. Én most minden. Kiveszed üresbe, kérlek? Jó. Látszik? Kakóspray. Ez az, mert párolog el egyből. Kicsit fostam, hogy nehogy szilikon legyen, de hiszen nem. Ebből jobban fog venni. Igen. Én már ráfújom ezt az egészet, baszod be. Lehet nem jó szép meg. Már mindjárt kifog. Na srácok, én ráfújtam egy egész spray ilyen karburátorpucolót, ezek úgy mondják, vagy úgy írja rajta. És közben Attilának túlcsordult a tank, van az a beakasztó rész a pisztolyon, és az el volt romolva, bum! Egyből megtehet nyakig vízzel, vagy vízzel, francot benzinnel. És na, lássuk, hogy érte valamit ez a fújás. Vettem még egyet azért. Nagyapám majd mondta, soha se kell is, de legyen. Aztán mi van itt? Tiszta off-road menet. Szerintem itt nagy melegben megsüllyedtek itt a dolgok, megolvadt az aszfalt, nézzétek meg mindenhol milyen a nagy nehéz kamionok miatt.
Reméljük rosszat nem csináltam neki. Mondom, kifújtam a kőre, és egyből pár olgos megtapogattam utána a tárcsát is, tehát nem, semmiképp nem szilikonos. Ó, jobb lett, hello! Meg volt telve fékporral szerintem. Na, erre nem számítottam, vagy nem gondoltam, hogy ilyen is lehet, de az ember minden nap tanul valami újat. Úgyhogy a mai lecke, hogyha bekeményedik a fék behúzókarod, akkor valószínű meg van telve porral, dzsuával. Mondjuk, na jöttünk 7000 kilométert, már a mosóba jött ki jócskán belőle, mert akkor ott láttam, hogy a fekete lé folyik ki. Folyik a lé, kifelé, de na, szerintem jó lesz. Majd mindjárt fékezek, egyet kiderül. De nem csúszik a tárcsa, nehogy. Attól féltem, hogy nehogy valami szilikonos szarra, mert annyiféle spré volt, hogy befújom, aztán akkor csináltam magamnak egy hülyeséget. Sírsik, talán itt van a határ. Eléggé úgy tűnik a kamionok alapján. Na, tessék szépen imádkozni. Lássuk, hogy itt mit mondanak nekünk. Azt mondják, hogy ti tiszta hülyék vagytok, ez csak kamionoknak van. A few minutes later. Nem ez a határátkelő, de megvan talán a másik. Igen. Good t-shirt. Money, money, money. Yeah. No, it's funny, it's good. Hú, jó ez itt a 38 fokba forgolódni azért. Ez csak kamionoknak van nyitva, de legalább valamennyit tudott a határőr angolul. Úgyhogy elmagyarázták nagyjából, hogy mi a pálya. Na, ez jó jel, jönnek motorosok szembe. Amúgy most már jobb lett a fék, még itt vissza kell állítsam egy kicsit a behúzót, a fékkart. Viszont 92-ösen nem harapújrágnál, lehet a 95-ös a kedvence. De azért, ha majd hazamegyünk, akkor teli tankollak egy 100-assal, ne idegeskedj. Csak egyszer érjünk haza. Úgy hallottad? Na, ennek már kezd olyan határformája lenni, tehenek, minden, emberek, műgyep, Dévusiello, és meg is érkeztünk. Ó, kezdődik. Ne hagyjál békén a pénzzel, édesanyjáim, nem kell pénz. Nem kell valuta. Megyünk át a határon, nem kell valuta. Nyert valuta. Ott mennek a kocsik, látod? Vannak elő motorosok is, ahogy nézem. Na srácok, becsüljétek meg a schengeni határátkelőket, mert ez itt egy kicsivel másabb világ. Na, ne fuss be elém, hé, elüttetlek. Fú, 38 fok van, ha valaki kérdi. 3 hours later. Na testvéreim, az útban, ez itt már Üzbekisztán. Üzbekisztán, how many days will you be staying? Hány napot maradunk itt? Kb. 3? 3 days. 3. Вам общую страховку сделаем, сам база скажет, сколько дней в Узбекистане будет. 3 дня база сам скажет. Минимальный на 15 дней пишем. How much you want? I don't believe it. They said 30 dingo. 30 tenge? 30? Could be. I can't believe either. I don't think so. Let's see. I think 3,000. Самый минимальный 15 дней страховку пишем. 5 days? Okay. How much? How much is? 30 what? Okay. Menjen on. Nincs pénzem még, gyermek, ha még nem váltottunk. Kusi, de nincsen.
Motorcycle, da? Tessék, ne gyere, meg kapsz egy cukorkát. Hm? Na, le van pattintva a csóró. I think it's better if we go too and he stay at the motorcycle just in case, yeah? I take off the helmet. Srácok, megyünk biztosítást intézni, majd meglátjuk, hogy mi lesz. Jövök mindjárt. Na srácok, valahogy beértünk Üzbegisztánba, készítettünk egy biztosítást, 63 euró volt, lealkuttam valamennyire, és most a kínai barátainkkal megvárjuk, hogy ők is végezzenek, iszunk egy kávét, aztán megyünk a hotelhez, nekünk 14 kilométer, ők mennek Samarkandba tovább, de na, egyet bandázunk, jó, összeismerkedtünk, nagyon segítőkészek voltak, és tök jó fejek, úgyhogy hajrá nekünk 14 kilométer és a szálláson vagyunk. Megkóstoljuk a helyi kenyeret, srácok, nagyon finom, jól néz ki, és 50 bani, 1 eurócent. Ja, milyen szép. Jó étvágyat! Összespanoltunk itt a kínai arcokkal, és jönnek a mi szállásunkra, úgy döntöttek, és aztán ott majd még barizunk, dumálunk, meg ilyesmi, és segítettünk nekik készpénzzel, mert nem volt készpénzük, hát nekünk is csak eurónk volt, megcsináltuk a biztosítást, nem volt olcsó, 63 euró volt, 15 napra talán, a fene tudja, lehet, hogy a városban olcsóbb lett volna, de most már ez van, le van tudva. Hú, milyen menet van itt, emberek, nézzétek meg, 100 000-en jönnek, mennek, leszállnak a buszról, átjönnek gyalog a határon, utána felülnek a buszra, ott várják, ott, fú, van itt menet azért. Na, de hát ilyen Üzbegisztán, legalábbis az első pár 100 méter, lássuk a többit hamarosan. Közben mutatom majd a frankót, ha le nem merül addig a kamerám. Na, ez itt Taskent. Azért van ennyi Chevrolet, mert itt van a Chevrolet gyár. De jó az árnyék, 38 fok van per pil. Na, innen már kicsit rendezettebb. Hú, azok a damászok nem ennyi van. Elmondom, hogy kicsit mesélek a határátkelésről. A kazak oldalon a jó régi román módszerhez folyamodtunk. Útlevélbe beleraktunk egy kicsi kazak pénzt, hogy azért legyen menőbb a dolog, és kinyitottak egy sorompót, nem kellett sorba álljunk. A kazak oldal tulajdonképpen egy olyan 40 perc volt kb. És egy pár ilyen pecsét, meg ilyesmi, utána már nem volt gond. Az üzbég oldalon pedig rengeteg papír, nem megy, rengeteg papírt, meg mindenfélét kellett kitölteni, kibontották a csomagokat, kerestek drónt, megnézték még az zokniaimat is, hogy mi, hogy van, hogy áll benne a dolgok a táskába, és mindenhol sorba kellett állni. Volt egy ilyen poszt, ahol QR kódot adtak, azt be kellett olvastatni, ki kellett fizetni, most már nem is tudom, valami 20-30 eurót, azt hiszem. Nem tudom, az egy ilyen belépőjegy ide Üzbegisztánba. És lemaradtak a kínai haverjaink. És utána, ahogy átértünk Üzbegisztánba, kellett biztosítást kötni, egyből lerohantak, azt láthattátok a videóba. Talán lett volna olcsóbb, hogyha itt valahol bennebb csináljuk, de már úgy voltunk vele, már mindegy, csak valahogy essünk túl rajta. És na hát egy összességében egy olyan 3 órát tartott kb. A dolog. Nem volt olyan bonyolult, de azért nem egy európai schengeni határátkelésről beszélünk, gondolom azt ti is tudjátok.
A Jessin még mindig működik, csak ajánlani tudom, 83 országban 79 euró 30 napra korlátlan internet, idáig csak Oroszországban volt bajunk, ahol zavarták a netet. Hogyha Albánia a Mercedesek hazája, Bosznia a 2-es, 3-as golfoké, akkor Üzbegisztán a Chevroletek és a fehér Chevroleteké többnyire tele van, de nézzétek meg, Cielo-k, Daewoo Cielo, most már ugye Chevrolet, és millió egy van mindenfele. Amúgy ő itt Rock mellettem, az új kínai barátunk, nagyon jó fej, és Ausztráliába tanult, és ott járt iskolába, személyjegyző, és tökéletesen beszél angolul, nagyon jól eldumáltunk. KFC, na persze, ez a KFS, bocsánat. Azt nem is mondtam, hogy amíg Kazahsztánban ilyen 10 000-ek voltak a pénzek, hogy 10 000, 20 000, 50 000, itt a 10 000 az 100 000, tehát mi valójában 63 euróért, euró helyett itt helyi üzbék szám vagy szum pénzbe 750 000-et kellett volna fizessünk 63 euróra. Úgyhogy vannak itt azért inflációk, meg mindenféle okosság. Na hát itt már kicsivel jobban néz ki. Még 2 perc a szállásunk. Hú, milyen forgalom van itt a 36 fokban, azt a mindenségét. Annyit blitzeltek ezek a radarok, remélem nem minket fotóznak. Ennyire nagy sztárok azért nem vagyunk. Hú, mekkora mól, öcsi sajt. Remélem jó helyre hoz. Megint Google, megint megbasz a Google, aztán vigyoroghatunk. Viva in, viva la vida! Megjöttünk, végre, hála az égnek, mert már a tökömről is csöpög a víz, és a csöpögről is tököm a víz. Mi az ez? Elektromos töltő, betyár! Finally! Jaj, nem mondtam adatokat, ha már mondjak adatot, mert felejtem. Én már van elektromos töltő. Azt mondja, hogy trip info, megy a kamera, megy. Tehát, trip info, na. 308 km, 4,2-es fogyasztás, 3 óra 51 perc motoron és 3 óra a határon. 80 km-es átlag. Na, megyünk a szobába. Ez itt a hotel, gyönyörű szép. És ez itt a szobánk. A 2-es. 48 dollár volt, azt most euróban nem tudom mennyi. Így néz ki. 2 gyönyörű nagy ágy. Tévé, amit sose nézünk. És itt van a fürdő, amibe folyik a víz, úgyhogy valami. Na, mindegy. Hú, kemény nap volt így a határról, meg mindennel, de szerencsére meg vagyunk, megérkeztünk, holnap irány Samarkand. Srácok, rendeltünk valami fast foodot, nagyon durva árak vannak, vagy az árak nem is olyan durvák, de rengeteg nullás van, nézzétek csak. 335 000 ilyen helyi pénzbe került ez a kaja nekünk, 4-en vagyunk itt a kínai barátainkkal, és mindjárt megmutatom őket is. Hihetetlen. Engedjétek meg, hogy bemutassam nektek Rock, ő Kínából, és Lee Kínából. Say something in Chinese. 大家好，一定要关注 OPPA， 一定要关注哦。 Srácok, kaptunk Rocktól egy otthoni, hazai, Szechuanból származó ilyen marhahús, szárított marhahús. Nagyon finom. Ezt nem te mondod. Ez nem csípős, van a másik, megetted ezt a másikat? Nem baj. Van a másik, az is csípős, megmutatom. Ez volt a csípős, de ez olyan, hát egy olyan jó piros arany kb. Körülbelül. Nem is piros arany, erős pista, bocsánat, erős pista, de ez teljesen jó. Ez ilyen snack.
Most pedig kipróbáljuk ezt, a papi megkóstolja. Ez pedig egy másik ízesítés, ez nem csípős, de nagyon jó. Eljöttünk kajálni, de mindjárt jól lakok ezekkel a kínai marhahúsokkal. Jó cucc. Próbáltok ki. Hát ez a márkája, nem tudom. Megérkezett a kaja, én valamilyen csirkés cuccot eszek, Attila pizzát, Rokék pedig valami wrappet, és van egy üzenete Rocknak számotokra, jó étvágyat. 真把死，好好吃。 Valahogy átkelünk, lesz valami. Na, lám, másik oldalon. Come on, come on, come on. Oh my god. A busz megáll. Átértünk. A srácok megkóstolják az otthoni pálinkát. Nézzétek meg, hogy pálinka. Sweet and strong. And strong, yeah. Yeah. You can feel when it's going down. It's going down, yeah, Yeah. to my belly. Yeah. Nice. Egészségedre. Action. In not course, fair os, Pars, Moto Edve. Opaz, Moto Motor Edve. Adventure, Chotolacro.